Attila, dob vissza! Dob vissza, Attila! Attila, sikerülni fog! Jó van, Attila, videózzál te! Vigyázzál, Attila! Sikerülni fog! Attila, ez sikerült! Jó, akkor... Gyerünk ma! Szorozva hívják! Gyerünk ma, Attila! Nem majomkodjál ma itten! Most nem vagyok majom. Majmóta! Gut hintát. Jó van, Attila, add már így visszadobom rá. Jaj, Attila! Szem a másik gyerek! Ő is Attila! Mindenki Attila! Egy lábon asztal, de nem szép. Hát Attila! Kecske. Attila! Egy lába van, de egy kecske van. Jaj, az a beteg videó az Attilával! Attila. Sikerült Attilának! Még? Hú! Mi a csöcs? De azt elmentem. Na, Pacsi Attila! Pacsi már, itt tartom a kezem, leszakad. Jó! Itt is vannak egy pár ember. Ott vannak! Én legalábbis. Ott egy ember! Ne! Mit sétálod? Faszt! Blankulat! Inkább nem beszélünk, mert ez szörnyű. Ott egy gonosz gyerek, ott egy baszik. Osonás, fosonás. Beleközelítek az arcodba. Beleközelítek az arcodba. Attila, jó ezt? Vagy az? Melyik? Hát jó. Attila. Attila, mit csinálsz? Még leszakad a hajad. Hajgyulladásod lesz, Attila, vigyázzál, még ebbe beleütögölhet ott a nézett ember. Már 16 000 kilobajt. Menő gyerekek vagyunk. Fölülök ebbe a jó kis hintába, biztos nekem van teremtve. Nekem van teremtve. Ez a hinta csak nekem. Jaj, de jó! Hát ez nekem van teremtve, kényelmes, mint nem is tudom, drótszál az agyadba. Kényelmes, mint Gabi néni a hajadon. Gabi néni! A Lili! Jaj, Gabi néni meg a Lili! A Lili megijed! Jaj! Te ott mit csinálsz? Varom a faszom. Az a gyerek ott, te nagyon okos gyerek. Kanál. Bácsi ottan sétál, pedofil. Ott.